Ezek ilyen szvetik. Úristen. Bátya, 22 HP-val konkrétan. Szép. Nem akarom mondani, hogy én vagyok a kis advice, de... Annyi nem elég. Jó. Jó, van még. Figyel, figyel. Jó, te jó ég, te mondom. Én vagyok Chris Advice. Akkor menjünk a side, ott van egy. Jó, mehetünk be. Ja, semmi nem szóltam. Jövök. Kinél van a bomba? Itt van a csávó. Jó. Itt van a csá. Jó. Bejött, nem látta. Csak nem tudta, hogy itt vagyok. Rálá. Jó, mennyien vannak itt, he? Azt a kurva! Kapott 70-et. Jó. Jó. Nem is jött ide senki, ide. Csak egy Johnny Jacksonon engem. Egy halt. Jó. Aha. 150-et kapott. Knock. Nice, szép. Jó. Ott van. Már nincs ott. Ott van fent a tetőn a csávó. Igen. Kapott 60-at. Ja. Nem is tudtam, hogy ez itt él. Jön balra. Itt jön oldalt. Kapta. Bazd meg. Jó. Figyeld. SMG-vel lőtt le az Geci. Mi? Sit down. Chris Advice. Egy halt. Na ez most a baj. Kapott 30-at. Kapta. Az is kapta. Kapott. Nice, szép. Menjünk csak nem szóltunk. Mi? What? Micsoda? No Chris Advice, no money. Valami itt van ez a sniper, hogy én vagyok szar. Nem, én vagyok szar. Jó, kapta 100-at. És hát hogy mondjam ezt? De ember! Ja, bazd meg, ezt te voltál. Figyeld. Jó, akkor... Akkor menjünk ide a gecinek, mi? Melyikünk van, geci? Adjál egyet. Oh. Geci. Mindenki meghal. Kapta. Nagyon lovas. Egy knock, jön a kör, itt vannak a körbe. 2 knock. Itt vannak ketten. Itt jönnek. Kapta. Egy knock. Itt van még egy. Itt van. Jó, nice. Jó.
Jaj, aha, csak lőnek közbe. Ja, igen. Itt van, kapta. Kapta egy knock. Jó, szép. Ó, és letudtak innen. Jó, egy knock. Á, geci. Ó, értes már be, engem is. Megölnek, geci. Egy lövést, a Jó, szép. Egyre kevesebben vannak. És planteltek. Kaptak. Így. Nyomjátok. Jó. Flashbang. Jó, még itt csak 150. De honnan lő? Na ezt kellett nem értem. Ez nem tudom mi volt. Érsz meg? Mindegy. Ezt nem értettem. Ciao, mit csinált? Így. Jó, egy halt. Nice. Az ott megvan. Ja, fasz. Ja, fasz, geci. Ja. Christmas faszom skin. Beleolvad, geci, a büdös kút. Nem hiszem el. Hátba. Nem hiszem el a büdös kur... Tudják. Miért ne tudná? 2 HP. A plantelik. Plantelik ára, ezt nem hiszem el. Jó. Bátya azt, hogy levárhat hátul.